Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, egy szerelmi jóslás, a szerelem kertje. Ebben a parkban megjelenik egy hölgy és egy férfi, és utal rád meg ő rá. Itt szerelmi témákról van szó, érzelmekről, gondolatokról, vagy arról, hogy mit kellene tenni, hova vezet, mi a jövő, és megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Ha te egy hölgy vagy, akkor megnézzük először a te érzelmeidet. Itt látható a piac. Itt lehet adni, meg venni. Lehet, hogy vannak ilyen tervek, hogy a piacra kiugrálsz, találkozol másokkal, ez jelenti az élet örömet, a beszélgetéseket, a vidámságot. Én úgy is érzem ennél a kártyánál, hogy mennyire fontos adni, venni, tehát amit te adsz számára, megvannak az elvárások, hogy te is kapj tőle valamit. Itt kell az egyensúly. Az ő érzelmi világát itt látjuk, ez utal a férfiakra, vagy ha te egy hölgy vagy, akkor utal a lelki társadra. Tulajdonképpen nem érzi jól magát, ott áll a szigeten, de nem tud lépéseket tenni, hiszen akkor ott elsüllyed a mélybe, akkor a vízben van, és integet neked, mert elvárja a segítséget. Nem érzi jól magát, ilyen szűkös helyzetben van, és mivel integet, így szeretné azt, ha te észrevetnéd ezt, és közelednél hozzá, azt akarja, hogy mentsd meg őt ebből a helyzetből. Az ő gondolatait itt felül látjuk. Hát itt még látható, hogy veszélyben van, nem érzi jól magát, vannak problémái, integet, hogy segíts neked, de ami a gondolatát meg a terveit illeti, akkor ő már itt magabiztos, tudja, hogy ő a sportoló, eléri a céljait, itt nincsenek már akadályok, hiszen ő megküzdi ezt a helyzetet. És a te gondolataidat itt fogjuk megnézni. Itt az éjszaka látható, jelenti az álmokat. Vagy azt is jelentheti, hogy álmatlan éjszakáid vannak, mert sokat gondolkozol valami felett, vagy valaki miatt, és emiatt töprengsz. A hold az szimbolizálja az álmaidat, a vágyaidat, az elképzeléseidet, és ezek az álmok, ezek a vágyak megjelennek a gondolataidban. És megnézzük a múltadat, vagy az, hogy ki, hogy hat rád, a külső befolyások. Itt látható egy táncos nő, ez lehet egy barátnő, vagy egy kolléganő, valaki közeledik hozzád. Lehet, hogy itt van meg a tehetséged, és lehet egy meghívás, hogy szeretnék azt, ha te megjelennél, táncolnál, mert lesz egy ünnepség. De én inkább úgy mondanám, hogy ilyen táncos lépésekkel, ilyen könnyelműen közeledik hozzád egy hölgy. Látható a vidámság, a könnyűség, a tehetség is. És most megnézzük nála, hogy milyen hatások alatt áll ő. Hát itt megcsúszik, és segítségre van szüksége. Vagy
valaki közeledik hozzám, és tudatja vele, ó, itt nagyon veszélyes a helyzet, hiszen elcsúszol, de én foglak, segítek neked. És mit fog tenni? Hát ő felülről tekinti a dolgokat. Úgy odafigyel mindenre, de olyan kényelmes, inkább olyan várakozó, vár arra, hogy te jelentkezz nála. És a te lépéseid? Lesz közeledés, te tulajdonképpen elvárod azt, hogy ő közeledjen hozzád, ő meg elvárja azt, hogy te gyere hozzám. És itt látható a kép, mint egy gyermek figyelget, és vár arra, hogy te közeledj hozzá. De neked is megvannak itt az elvárásaid, és szeretnéd azt, ha ő közeledne hozzád. Ebben a parkban van egy szökőkút, és itt ez a víz, ez a forrás mutatja a jövőt. És megnézzük azt, hogy mi várható a jövőt illetően. Itt a téli hónap jelenik meg, tehát a terveket meg tudjátok valósítani, és majd a tél folyamán lesznek változások. Látható a vidámság, a találkozás, és én úgy érzem ennél a kártyánál, hogy december körül lesz egy fordulat, és minden jóra fordul, és akkor lesznek majd a nagyobb változások, akkor szeretnétek megvalósítani a terveiteket. És ez volt a felvétel, amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra. Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kért tőlem ezt a jóslást, a szerelem parkja, a díjam 4000 forint. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel.